Ádám is, várjál? Menjünk közelebb? Úgy. Lehet rajzolni ügyesen. Jó? Színezzetek. Videó készül? Nagy is értelmezte, hogy csak egy kb. Fél perces volt múltkor a kinti Uzsi, vagy 10 órai. Mondta, hogy legyen már egy kicsi úgyis, utána meg már nem tudunk semmit se csinálni, mert nem vagyunk itt, úgyhogy... Leülök, de ne legyek benne. Jó. Olyan, és akkor odaülsz, és ne legyél benne. Na várjál, majd így csinálunk. Jó, várj. Ide tessék, fejből is benne lehetek, csak nem leszek fent a világhálón. Csak nem, vagy csak igen. Én tényleg visszaigazoltam a Dórit. Köszi, láttam, igen. Felmentem egy mini, De figyelj, Soma, itt a másik oldalon a Mici Mackó. Itt színezed? És csak ő, itt. Nézd már, van neki kossal a középen. Ő színezni. Jó? Soma, hogy fogod szépen, Muci? Soma, hogy fogod szépen? Szépen fog, Nüszi. Hol keles, ugye? Aha. Úgy. Van valaki, aki bal kezes a család? Nincs. Vagy érte messziről. Tehát a nagymamámnak a testvére, azt nem talán. De a jobb kezét nem is használja? Használja azt is néha evésnél, de kicsit bénább. De ahhoz képest szerintem meg jó, hogy balkezes alapvetően. És csak adok neked egy kéket. Jó lesz? Anyád esik a bödörről, ugye? Így. Tessék, királynak is milyen szép színek vannak benne. Ez színezd ki szépen, de úgy vagy, milyen van még itt. Most feketével színezem. Az jó lesz az a kék, azzal színezd ki. Nézd csak igaz kezét is. Úgy színezd is. Ügyesen. Fülé. Jelen az mindig rajta lesz. Jó. Még oviból vannak emlékeim. Meg kétszer szoktunk úgy, hát végül is adománynak mondjam, vagy mire mondjam kérni. Amikor hát volt, mert mi volt az? Csiribiri. Ismered azt az együtt? Valami rémlik, aha. Még egy fickó. Valami rémlik, aha. És jött velük még egy fickó. Na, ő volt a... Ő volt az. Igen. És akkor végül is ez ilyen táncosan volt előadva, de nagyon jó volt. Táncoltak vele a gyerekek is. Jól sikerült. Na, akkor jó. Majd meglátjuk, hogy... Na, de nem biztos, hogy most az idén. Hát nálunk úgy is megtartjuk, tehát mi szerintem úgy is megcsináljuk, hogy ugyanazt, amit tavaly, ott voltunk, vagy 8-10 család. Szokott lenni egy kis kenyőfa. Jó. Szokott lenni. Na, az nekünk nem szokott sosem. Nem? Mert a... Tessék. Kukások, az eleje. Majd mindjárt segítek, várjál. De csinálok egy hálatot Ádámnak. Mert neki ad a jelet, tudod? A kukásoktól? Nem. Mondom, ház. Házikó, az Ádámé. Házikó, van neki kéménye, ott jön ki a füst, aztán fűtenek. Mindjárt nem húzza le. Lehet, majd elfogadom. Köszönöm. Na tessék, gyere! A kisfiú volt a soha Várjál, valami adjál már belőle! Ülj le, úgy. Hova jön csak? Ezt te hova tudod a székeret tenni? Nincs ott üveg pohár nálatok? Üveg. Mert én átlátszol.
Ha nekem keresed, akkor ott van a soma, amiből ivott, az nekem jó. Látlak, Nyuszi. Na tessék. Limonádi. Soma, a kezedben van még 2, adjál még